Tisztelt szülők, kedves gyermekek! Horváth Editnek hívnak. A szülőfalumban, Ráva-Pordányban élek, és 2008. novemberétől 2021. augusztusáig itt tanítottam az általános iskola alsó tagozatán. Az ott eltöltött 13 évben mind a 4 évfolyamon gyakorlatot szereztem a nevelés-oktatás terén. 2021. augusztusában kerültem a Farádi Király Iván általános iskolába. Jelenleg a 2. évfolyamon tanítok magyar nyelvtant és irodalmat, valamint matematikát, illetve a 3., 4. évfolyamon digitális kultúrát, és hetente 3 alkalommal a délutáni napköziben segítem a 3. és 4. osztályos tanulók másnapra való felkészülését. 2025. szeptemberében én leszek a leendő első osztályos kisgyermekek osztályfőnöke, aminek kifejezetten örülök, hiszen tanítónéniként az egyik legfontosabb feladatomnak tartom, hogy gördülékennyé tegyem az óvoda-iskola közötti átmenetet, segítve ezzel azt, hogy sikeresen vegyék az akadályokat. Ezért is nagy öröm számomra, hogy szeptemberben az iskolavezetés támogatásával lehetőséget kaptam, hogy elvégezzem Győrben a Széchenyi István Egyetem Apáczai Csere János Főiskolán a fejlesztő differenciáló pedagógia szakot. Különösen motivál, hogy olyan tudásra tehetek szert, amelyet a hétköznapi munkám során a kisgyermekek javára kamatoztatni tudok. Köszönöm a szülőknek, hogy rám bízzák legféltettebb kincseiket, a gyermekeiket. Ígérem, hogy a legjobb tudásom és tapasztalatom szerint fogom nevelni és oktatni őket. Számos területen fejlesztik a kisgyermekeket a nyelvtörők és a mondókák. Értem ez alatt többek között a memóriát, a szókincset, az olvasást, a kreativitást, a zenét és a harmonikus mozgást. Ezért fontosnak tartom, hogy a magyar irodalom és nyelvtanórákat nyelvtörőkkel és mondókákkal kezdjük. Gergő, mehet együtt? Sárga bőrre, bőrre, felavasztották a szögre. Az olvasástechnika fejlesztéséhez előszeretettel alkalmazom a mondatpiramist. Ebben a jellegű feladatban szósorokat, szóoszlopokat vagy mondatsorokat kell olvasni tiszta kiejtéssel, megfelelő ajakmozgással és helyes levegővétellel. Ha megvan magadba, jelentkezel. Levente? Télen hull a hó. Mehet együtt? Télen hull a hó. Szuper! Mehet a 3. Evelyn. Télen nagy felhegyben hull a hó. Szuper! Mehet együtt? Télen nagy tejhegyben hull a hó. Az olvasmányban előforduló nehezebben kiolvasható szavakat gyakran elkészítem PPT formában, amelyeket az óra elejé motivációs szakaszban már ismertetek a tanulókkal. Úgy gondolom, ha vizuális formában látja a tanuló, elősegíti, hogy hosszabb távon jobban emlékezzen rá. Mehet együtt? Szálingózik. Alatta lévő szó. Nocsi. Öltöztetik. Mehet együtt? Öltöztetik. Csodálatosan. Mehet együtt? Csodálatosan. A találós kérdéseket is nagyon szeretik a gyerekek, ezek megfejtése mindig a tanóra tananyagához kapcsolódik. Igyekszem ezzel is színesíteni a ráhangolódási szakaszt. Olyan, mint egy fűpárna, ez is egy rendes állat, olyan, mint egy fűpárna, görögdénje lövises, gondolkozz csak, ne siess. Luca? A süli. Így van, a süli. Gyakran építem be ide is a környezeti neveléssel, a természettel és környezetismerettel kapcsolatos tudnivalókat és érdekességeket. Azt szeretném kérni, hogy soroljuk fel a téli hónapokat. A téli hónapokat.
Oké, december, Január. január Február. és a február, és itt le is visszük a hangot, mert ez a 3 hónapunk van, a december, a január és a február. Intézményünk minden tanterme rendelkezik interaktív táblával. Ezzel a modern és vizuális eszközzel színesebbé tudjuk tenni a tanítási órát. Lehetőség van képek, videók, bemutatók kivetítésére, de előszeretettel alkalmazom a tananyag megjelenítésére is. Sokszor készítek digitális gyakorló feladatokat a tanulóknak, amelyek megoldásakor közvetlenül vesznek részt a tananyag feldolgozásában. Azon túl, hogy ez érdekesebbé teszi a tanórát, ösztönzi a tanulók részvételét a közös munkára, és megtanulják használni a digitális táblát, ami fontos készség a mai világban. A kiegészítő feladatokat minden tantárgyból a füzetbe ragasztjuk. Azért szeretem, mert segítik a tanulást és az ismétlést, a szülő nyomon tudja követni a gyermeke előmenetelét, az ábrák és a táblázatok jobban szemléltetik a tananyagot, és minden fontos dolog egy helyen van, nem kallódik el. Nem utolsó sorban azt gondolom, hogy a tanulót megtanítja a precíz munkavégzésre és a tananyag rendszerezésére. Matematika órán gyakran alkalmazok mozgásos feladatokat. Ilyen mozgásos feladat például Keresem a párom játék, ami remek eszköz arra, hogy ezzel élvezetesebbé tegyem a tanórát. Természetesen ilyenkor is a számok világában kalandozunk, amelyek során kiválóan fejlődik a matematikai gondolkodásuk, koncentrációjuk és memóriájuk. Mert még valakinek biztos nincsen párja. Nézd, elmész a fia mellett, és hoppácska, megvan. A gyermekek testi és szellemi fejlődése a legfontosabb. Lényeges, hogy az itt tanuló kisgyermekek jól érezzék magukat, s boldog iskolás éveket tölthessenek el nálunk. Az év során elsajátítandó követelményeket és tananyagot minél játékosabban szeretném átadni a gyermekeknek, ezáltal megszerettetve velük a tanulást. Intézményünk előnyei a színes tanórán kívüli programok, a családias légkör, valamint az, hogy a gyermekek ideális létszámú osztályokban tanulhatnak. A kisebb létszám lehetővé teszi az egyéni bánásmódot, a tehetséggondozást, versenyen való részvételi lehetőséget a jobb tanulóknak, továbbá felzárkóztatást a lemaradóknak. A pedagógusok jobban oda tudnak figyelni a gyermekekre, hiszen nagy gondot fordítunk a közösségépítésre is, mert a hétköznapok nagy részét az iskola falai között töltik a diákok. Modern eszközállományunk és az IKT eszközök lehetővé teszik a tananyag hatékonyabb elsajátítását. Felújított tornateremmel, hatalmas udvarral, új, modern játszótérrel, kiülőkkel és sportpályákkal rendelkezünk, ahol a gyermekek szabadidejének tartalmas és hasznos eltöltésén kívül lehetőség nyílik szabadtéri tanórák megtartására is. Mindenkinek ajánlani tudom az intézményünket, ahová szeretettel várjuk a leendő első osztályos kisgyermekeket.